valamit mondok. Szomjas vagy, látom, egy üveg bort kibontok, figyelj. Lehet, hogy nem vagy gyenge, de ha a szívedbe száll a penge, attól nem érzed magad jobban. Ha a kocsidban bomba robban, tudom én, erős vagy persze, de ha a fejedben ott van a fejsze, vagy a fegyver csövébe nézel, ott már semmire nem még pénzel, és hiába vagy gazdag, ha az égiek leszavaznak, a kocka el van vetve, de meg a föld alá temetve, ott már hiába van ügyvéd, aki a törvényestől megvéd. Itt senki se golyóálló, és azt szakadt a védőálló. A haláludás végén, a túlvilági tévén, majd rólad szólnak a hírek. Veled van tele a sajtó, aki a pokolra kíván jutni, annak balra a második ajtó. De ha a Szent Péter szigetekre már, de van fizetve az útra önnek, a Mennyország turist, a legjobb szolgáltató.